Rómerház aktuál. Itt a házi rendet programajánlókkal, interjúkkal és jó zenékkel kapod. Ez a hét sem marad Rómerház aktuál magazin nélkül, rengeteg programmal várják a kultúra, a mozi és persze a tuti koncertek kedvelőit a házban. Kezdjük az összefoglalót rendhagyó módon most velem, Bajzács Zsuzsival. Rómerház aktuál. Idén 6. alkalommal rendezik meg Budapesten a Frankofon filmnapokat, amelyhez ebben az évben több vidéki nagyváros mellett Győr is csatlakozott. A programról Balla Borbálát, a Budapesti Francia Intézet sajtóreferensét Kaszás Kornél kollégám kérdezte. Mozi ajánló. Milyen filmeket láthat a nagy érdemű, hogy általában nézzük? Ugye gondolom, hogy premier előtti vetítések is bőven vannak a programban. Igen, nagyon sok premier előtti vetítés van, úgy 20 körül, és hát összesen 52 vetítésről van szó itt Budapesten. Hogyha hozzáveszünk a vidéki vetítéseket is, akkor egy igen szép számot kapunk. Nagyon büszkék vagyunk arra, hogy minden évben több és több város csatlakozik. Most már, ha jól tudom, 11 nagyváros csatlakozott a budapesti programhoz, így tényleg egy szép egészet alkotunk, és országos méretűvé vált a Frankofon filmnapok, amelyhez egyébként fesztivál is tartozik, de talán beszéljünk először a filmnapokról. Beszéljünk akkor a filmnapokról, de először egy picit tekintsünk el a filmnapoktól, olyan tekintetben, hogyha én mondjuk a mozik kínálatát veszem alapul. Én azt vettem észre, lehet, hogy rosszul látom, hogy az elmúlt években azért az európai kínálat azért duzzadt. Igen, ha jól tudom, akkor néhány éve most már elég stabilan olyan 30 új francia film jelenik meg itt a magyar mozikban. Ez egy nagyon szép szám ahhoz képest, hogy a magyar mozilátogató azért még mindig a hollywoodi produkciókra ül be először, de hát egyébként ez nem egy magyar jelenség, ez egy világjelenség, úgyhogy mi nagyon örülünk ennek a körülbelül 30 francia filmnek, amely tehát itt zajlik a magyar mozikban. Most idén is szerintem körülbelül ennyi filmet mutattak be. Hát a fesztiválnak a lényege ugye az, hogy olyan filmeket is bemutasson, amelyek esetleg nem maradnak itt a magyar mozikban, úgyhogy ez még ehhez a 30-hoz jön. Itt a filmnapok alatt több ilyen film is van, amelyet egyszer, illetve hát kétszer láthat a közösség. Mi alapján próbálják egyébként ezeket a filmeket összeválogatni? Valami koncepció, vagy pedig próbálják azt szerint, amit ugye a kínálat ad, abból tudnak önök is választani? Nagyon fontos szempont, hogy ezek nagyon friss filmek legyenek. Igyekszünk tényleg kizárólag 2015-ből válogatni, és hát a másik szempont ugye az, hogy ne csak a franciaországi francia filmtermést mutassuk be, hanem a francia nyelvű országok filmtermését, tehát ezért is frankofon filmnapok. Így a válogatásba bekerül szinte minden évben egy kanadai film, egy román, egy svájci film, de hát rengeteg a koprodukció, úgyhogy ettől is olyan színes a program. Egyébként itt Budapesten olyan elképesztő filmek is vannak, ahol például etióp vagy norvég részvételt láthatunk, de én azt gondolom, hogy ezt így egészében érdemes nézni, tehát érdemes beülni francia filmre, érdemes beülni svájci filmre, és hát természetesen maguk a francia filmek önmagukban is rendkívül változatosak. Ha jól tudom, ugye Győrben játsszák például a Csokoládé című filmet, ami egyébként nagyon nagy sikerrel zajlott itt Budapesten, úgyhogy remélem majd Győrben is hasonló siker találja. De egyébként még hogyha annyit említhetnék, hogy nekem mi volt eddig a személyes kedvencem, az pont egy kanadai film, amely egy haszid közösséget mutat be. Elnézést, hogy Budapestre beszélek, csak én ugye itt mentem el moziba, úgyhogy ezzel is csak mutatni szeretném, hogy mennyire változatos a program. Beszéljünk egy picit magáról, hogyha már többször szóba került a fesztiválról. Irodalom, színház, kiállítás, zene, film, gála, szóval minden, mi szemszájnak inger. Egy picit meséljen róla. Igen, a fesztivál része a programnak tulajdonképpen régebbi hagyományokkal rendelkezik, hiszen a Frankofon Fesztivál már 16 éve ismert, és szintén egy országos programról van szó. Itt a fesztivál kereteiben szoktuk egyébként a további kulturális programokat bemutatni, tehát a filmeken túl koncertek, irodalmi estek, színházi rendezvények várják az érdeklődőket, és hát ugye minden esetben a francia nyelv áll a fókuszban,
van, tehát igyekszünk a francia nyelvű kultúrát bemutatni a különböző műfajokon keresztül. Itt is természetesen előfordul, hogy belga író jön hozzánk, vagy svájci író, vagy éppen libanoni zongoraművész ad koncertet. A sokszínűség, tehát megint csak a kulturális és a nyelvi sokszínűség az, ami számít, és ami a vezérfonal az egész program sorozat során. Ha visszatérünk egy kicsit még zárásként a filmnapokra, akkor hogy látja egyébként így a filmfogyasztást mondjuk az emberek részéről? Nőtt, stagnált, csökkent, mennyire érdekli a mozgókép a ma emberét? Én azt gondolom, hogy a film az egy remek eszköz arra, hogy nyissunk a világ felé, és az emberek szeretnek a világ felé nyitni. A mostani sikereket nézve, tehát az elmúlt pár napot tekintve, hiszen péntek óta megy itt Budapesten a filmnapok, azt gondolom, hogy a film az egy sikeres műfaj, és maga a fesztivál is nagyon szép nézőszámot mutat. Reméljük, ugye ez folytatódik egészen március végéig, úgyhogy én azt gondolom, hogy abszolút szükség van egy ilyen jellegű programra, és hát minél több város csatlakozik, annál jobb, mert annál többen tudnak nyitni más országok felé. Remélhetőleg ugye Győrben is hasonlóan nagy lesz majd az érdeklődés itt a Frankofon filmnapok kapcsán, hogy a Francia Intézet szervezésében. Balla Borbála sajtóreferensnek köszönöm szépen. Én köszönöm. Rómerház aktuál. Ki minek gondol, az vagyok annak. Miért gondolsz különc rokontalannak? Jelet látsz gyűlni a homlokomra. Te vagy magad, ki jelet vonja. S vigyázz, hogy fénybe vagy árnyba játszik, mert fénye árnya te rád sugárzik. Így jössz rólam, mint bölcső badarról, rajtam látsz törvény saját magadról. Szemem tovább a magadat látod, mint tükröd vagyok, leghűbb barátod. Szemem tovább a magadat látod, mint tükröd vagyok, leghűbb barátod. Szemem tovább a magadat látod, tükröd vagyok, leghűbb barátod. Szemem tovább a magadat látod, mint tükröd vagyok, leghűbb barátod. Mint tükröd vagyok, leghűbb barátod. Okosnak nézel, hát bíz magad rám. Bolondnak nézel, csörög a sapkám. Hallónak gondolsz, hátamra ülhetsz. A oroszlánnak nem menekülhetsz. Szemem tovább a magadat látod, mint tükröd vagyok, leghűbb barátod. Szemem tovább a magadat látod, mint tükröd vagyok, leghűbb barátod. Szemem tovább a magadat látod, tükröd vagyok, leghűbb barátod. Szemem tovább a magadat látod, mint tükröd vagyok, leghűbb barátod. Szemem tovább a magadat látod, mint tükröd vagyok, leghűbb barátod. Szemem tovább a magadat látod, mint tükröd vagyok, leghűbb barátod. Szemem tovább a magadat látod, tükröd vagyok, leghűbb barátod. Szemem tovább a magadat látod, mint tükröd vagyok, leghűbb barátod. Rómerház aktuál. Péntek este premierre készül a Rév Színházi és Nevelési Társulat. Erről is beszélgettem Nagy Zsolttal, a Rév és az Import Impro egyik színészével, drámatanárral.
Színház. Kell beszélnünk egy új előadásról, méghozzá az Irina címűről. Hogyan zajlott a próbafolyamat, és mit kell tudnunk erről a darabról? Ugye a darab Kis Csabának a De mi lett a nővel című anyaga, amit Csehov novellák alapján készített. A darab választás az úgy történt, hogy Korányi Bálint Zsé rendezőnk azt mondta, hogy nagyon szeretné, ezt már egy pár éve mondta, hogy nagyon szívesen megrendezni ezt az anyagot, tehát mindig másfelé kacsingattunk inkább, és most jött egy olyan igény társulat felől is, meg a Bálint felől is, hogy csináljunk egy olyan anyagot, amiben pusztán jól érezzük magunkat, egy örömjáték, teljesen felszabadult, a színházi neveléssel most nem foglalkozunk, és hát így lett. Így választottuk ki a De mi lett a nővel, ami a mi előadásunk címe az Irina, amit pénteken, tehát március 4-én 19 órakor a Rómerházban tudnak majd megtekinteni a kedves nézők. Ez lesz a győri premier, már volt egyébként egy premierünk Balassagyarmaton, most a hétvégén, ahol egy szakmai zsűri bírálta az előadásokat, és itt kaptunk egy aranyminősítést a Magyar Színjátékos Szövetségtől, valamint egy külön díjat a kiváló színészi rendezői munkáért. Úgyhogy igazából a premier már megvolt, de a győri premier a győri közönség előtt majd most lesz. A próba folyamatról egyébként még, ami érdekes, hogy a Bálint folyamatosan azt hangsúlyozta nekünk, hogy teljesen engedjük szabadjára a gondolatainkat, nyugodtan éljük ki magunkat a jelenetekbe, és hát ez így is lett. Abszolút tényleg nagyon jól érezzük magunkat. Egy másik fontos szempont volt még, hogy teljesen minimál díszletből, minimál dolgokból induljunk ki. Ez annyira minimál lett, hogy Bojkovszky Zsoltnak és Suhai Miklósnak köszönhetően egy szuper hátterünk lett. Dobozokból áll össze ugyanis a díszlet, kartondobozokból, valamint egy darab kendő, ennyi az össz kellékünk, és a jelmezünk is egy teljesen letisztult, minimális farmer plusz szürke felső és mezitláb vagyunk, hogy teljesen minimálra vegyük tényleg a figurát. Picit tudsz mesélni arról, hogy miről is szól ez a darab, vagy pedig abszolút bízzuk ezt a premier időpontjára? Egy picit mindenképp tudok mesélni róla. Ez 3 srácról szól, akik egy csajról beszélgetnek, egy nőről beszélgetnek, és ezeket a történeteket, amiket mesélnek egymásnak, ezeket el is játsszák, ezeket megjelenítik különböző formában, és hát még az is előfordulhat, hogy esetleg a nő megjelenik az előadásban, de ez legyen az előadás titka. Azt mondod, hogy a sok színházi neveléses darab után végre egy olyan, ahol picit felszabadultabban játszhatok. Ez egyébként is jellemző a társulatra, hogy ilyen nagy demokráciában eldöntitek, hogy most mi következzen, vagy pedig azért mindig van egy iránymutató, egy szószóló, egy vezető, aki ebben határoz? Balla Ricsi a társulatvezető, ő dönt ilyen kérdésekben, de alapvetően teljesen demokrácia van, tehát maximálisan figyelembe veszi az igényeinket. Igen, nem azt mondom, hogy elfáradtunk a színházi nevelésben, hanem tényleg szerettünk volna egy kicsit kitekinteni belőle, és tényleg ez nagyon fontos szempont volt az is a darabválasztásnál, és az anyag készítésénél, hogy ez ne legyen interaktív, aztán persze lehet, hogy sikerült belecsempészni interaktív elemeket, de színházi nevelési célzatta nincsen. Neked milyen szerep jutott az Irinában? Én gyapként játszom, egy olyan srác, ugye mindhárman színészek, orosz színészek az eredeti anyagban, és ő egy olyan srác, aki nagyon szereti ezeket a pletykákat, nagyon szereti ezeket a történeteket, és hát a másik 2 srác nagyon oda van ezért a nőért, akiről beszélnek, és ezért általában ő az, aki így próbál rendet tenni a kettejük között, több-kevesebb sikerrel. Mennyi ideig tartott megtanulni a darabot, például a szövegkönyvet? Hát ezzel a szöveggel volt gondunk bőven. Ez azért is van, mert nagyon kevés időnk volt az elkészítésre. Összesen pont most gondoltam végig, hogy körülbelül ilyen 2,5 hónapot próbáltunk, és ez ilyen heti 1 vagy maximum 2 próbából, ilyen 2-3 órás próbákból állt. Nyilván, ahogy közeledtünk a Balassagyarmati előadáshoz és a mostani premierhez, sűrűsítettük a próbákat, de hát igen, a 1,5 hete volt egy munkabemutatónk, és hát ott még sajnos kellett súgni. Igen, nehéz volt a szövegtanulás. Kiknek szánnád ezt a darabot? Kiknek ajánlanád, hogy mindenképpen menjenek el a premierre? Hát most a legegyszerűbb azt lenne mondani, hogy mindenkinek. Én azt mondom, hogy szerintem ilyen középiskolás korosztálytól felfelé korhatár nélkül 99 vagy 199 éves korig bárkinek. Március 4-én tehát az Irina című darabot láthatják a Rómerházban a Rév Színházi és Nevelési Társulat jóvoltából, de március 6-án is lesz program a házban, akkor mire készülhetünk? Vasárnap az Import Impro társulattal és az Itt és Most
társulattal fogunk fellépni közösen. Csörte az előadás címe, ez egy ütközet improvizációs forma, ahol 2 csapat fog a nézők kegyeiért versenyezni, a nézők pontozni fogják a jeleneteket, és a 2 csapat pedig vegyesen import-improsból és itt-és-mostosból fog összeállni. Az Itt-és-most társulat egyébként egy soproni improvizációs társulat, velük rendszeresen játszunk közösen, van, hogy mi hívjuk őket, van, hogy mi megyünk hozzájuk, úgyhogy nagy az összhang a 2 csapat között, és most lesz először egy olyan különlegesség, hogy nem lesz külön bíró, hanem mindenben a nézők fognak dönteni, mindenféle pontozásban. Nagyon fontos, hogy egyébként ez nem egy vérre menő küzdelem, nyilván ezt a hatást próbáljuk kelteni, hogy itt nagyon komolyan vesszük a másik csapatnak a legyőzését, de abszolút a közös együttjátékról szól az est, és ez abban is megnyilvánul, hogy például, hogyha egy csapattag a másik csapattagnak segít, akkor azért pluszpontot kaphat az ő csapata. Rómerház aktuál. Egész úton hazafelé azon gondolkodál, miként fogom szólítani rég nem látott anyám. Mit mondok majd először is, kedves szépet neki? Midőn, melyből csőmringatá akar terjeszti ki. S jutott eszembe számtalan szebbnél szebb gondolat, míg állni látszik az idő, bár a szekér szaladt. S kis szobába toppanék, röpült felém anyám, s én csüngtem ajkán szótlanul, mint a gyümölcs a fán. Egész úton hazafelé azon gondolkodám, miként fogom szólítani rég nem látott anyám. Mit mondok majd először is, kedves szépet neki? Midőn, melyből csőmringatá akar terjeszti ki. S jutott eszembe számtalan szebbnél szebb gondolat, míg állni látszik az idő, bár a szekér szaladt. S kis szobába toppanék, röpült felém anyám, s én csüngtem ajkán szótlanul, mint a gyümölcs a fán. Rómerház aktuál. A Kávészünet zenekar és a Slam Poetry soron következő találkozásának nagy örömünkre a Rómerház ad majd otthont. A győri slammerek, vagyis Bárány Bence, Völcsei Kristóf, Galló Bence és Laboda Róbert mellett az est sztár vendége Busa Pista lesz. Mielőtt azonban megmutatnám a vele rögzített interjúnkat, Németh Fecó, a Kávészünet gitárosa mesél nekünk a szombati koncertről.
Rómer Kvelle. Tavaly és tavaly előtt is már volt slam turnénk, amikor a nagyvárosokba látogatunk el a határon innen és túl egyaránt, voltunk Marosvásárhelyen is, és az az érdekessége ezeknek az esteknek, hogy amellett, hogy ugye a megzenésítéseinket előadjuk, helyi slammerek is részt vesznek az eseményeken, valamint szoktunk sztárvendégeket is hívni. Voltak eddig például Wolfi a Punani Masszívból, és Said a Kezdet fiaiból, de most éppen Busa Pistával, az Ári Mafiából működünk együtt, és egyébként remek hangulatú esték szoktak ezek lenni. Az az érdekesség, hogy tényleg olyan, mint hogyha a slam poetry esteket a saját koncertjeinkkel így összegyúrnánk, és ettől egy elég színes műsor tud keletkezni. Azt gondolom, hogy ti is nagyon komoly szerepet vállaltok abban, hogy népszerűek legyenek a versek, és úgy egyébként az irodalom, és szerintem a slam poetry is egy kiváló út. Mennyire áll hozzátok közel ez a műfaj? Mi nagyon szeretjük a slam poetryt. Én nem olyan régen ismerkedtem meg vele, legalábbis úgy gondolom, hogy olyan pár éve lehetett, amikor így jobban megismertük ezt az egészet, és valóban rengeteg költői eleme van a slam poetrynek, azzal együtt, hogy egyébként félig meddig az előadásmódot is jelenti maga a kifejezés, tehát hogy fontos, hogy az a személyes jelenlét az meglegyen a szerző személyében, és mi támogatjuk nagyon ezt az egészet, meg a kortárs költészetet is alapvetően, tehát szoktunk kortárs verseket megzenésíteni, és így van például a slam poetry a maga lazaságával, meg szemtelenségével, hogyha szabad egyáltalán így fogalmazni. Szerintem nagyon jó út a fiatalokhoz, hogy az irodalmat elvigye hozzájuk így a slammer közösség. Mi is ezt csináljuk, csak ugye ilyen újfajta, kicsit ilyen modernebb megzenésítések által. Busa Pistával mióta van ez a kapcsolat, és hogy érzitek magatokat együtt? Vele nem olyan régóta dolgozunk együtt egyébként, viszont már volt turnéállomás, amit közösen csináltunk meg, és nagyon jól sikerült, meg írtó jó fej, és emellett nem is gondoltam volna, hogy ilyen jó szövegeket ír. Alapból persze tudtam, hogy ő ezzel foglalkozik, tehát hogy biztosan ügyes benne, csak mutatott egy-két olyan szöveget, ami egészen megdöbbentő volt, hogy mennyire jól viszi bele a gondolatait az írásaiba, meg persze az előadásban is van már gyakorlata bőven, úgyhogy egy igazi rutinos rapper és slammer is, akár lehet slammernek is nevezni őt, vele is mondhatom azt, hogy ugyanolyan gördülékeny, meg jókedvű a közös munka, mint ahogy mondjuk Afival vagy Szaiddal is volt ez. Lesz tehát majd Busa Pista rész a most hétvégi előadáson, aztán jönnek ugye a győri slammerek, meg jöttök ti a már jól megszokott és nagyon szuper megzenésített versekkel. Azért készülhet a közönség a jól bejáratott megzenésített versekre is, azokra a dalokra, amikkel ti dolgoztok? Így van, az egy nagyon fontos, hát a gerincét a műsornak azt fogja majd képezni. Emellett nem csak az van, hogy Busa Pistát fölengedjük a színpadra, hogy akkor tessék az előadás meg a színpad a tiéd, hanem közösen is elő fogunk adni jó pár számot, amik egyébként az ő szövegei alapvetően, illetve van 2 megzenésítésünk, amiben szintén közreműködik ő a saját szövegeivel, úgyhogy közös produkció is lesz, és hát ugye a helyi slammerek is nagyon fontosak, akik szintén azért az országos bajnokságon is részt vesz, közülük kapásból tudnék egy nevet mondani, hogyha lehet, nem is tudom. Persze. Én így Bárány Bencét figyeltem, hogy ő nagyon tehetséges például, úgyhogy nem tévedek, ő győri. Igen, most csak így megerősítettem magamat. Minden esetre a saját számok is lesznek, amiket már tényleg ilyen 5-6 éve viszünk minden koncertre. Egy picit még arról mesélt a beszélgetés végén, hogy milyen lelkesen jöttök hozzánk Győrbe. Legutóbb is nagyon jól sikerült a Rómer házas koncert, én úgy emlékszem, te is úgy emlékszel? Nagyon szeretünk egyébként Győrben, elég sok helyszínen felléptünk, már a Rómer ház az egyik ilyen újabb kedvencünk, a közönség az nagyon jó volt, úgyhogy mi nagyon lelkesen várjuk az eseményt. Mi is nagyon lelkesen várunk titeket, Busa Pistával és a győri slammerekkel kiegészülve. Köszönöm, hogy hívhattunk, és jó bulit nektek! Köszönjük! Rómerház aktuál. Szivárvány tükörkép, világító sötétség, ahol lárbócán gyűrött a vitorla, kótyagos sirály a víztükör felett, üszkösték fogódzik, gerendáival a parti bozótba. Nézem a kiszöbről, ahogy a hajnal csapkod a tenger, gránit kapuim, Náthegyén a nap
vitorla, kótyagos sirály a víztükör felett. Üszkösték, fogódzék, gerendáival a parti bozótba. Nézem a kiszöbrő, ahogy a hajnal csapkod a tenger gránit kapuin. Náthegyén a nap, nyáristenek járnak a könnyű ködben. Árban füzet lap, kószán szállal áll pusztán, remegő betűkben kapaszkodva széllel. Ám ha tüntet apró ábránt, vadásza furcsán, eredendően szűz még nap a kotta éjjel. Világító sötétség, szürke magányban ittas, Szent János bogár hadd terül szét az égen. Csillagok mutatják elkopott utunkat, amíg a napok odobban alussza álmát mélyen. Csörgő patak habján, ringó falevél pihennek, féltékeny szemet vetve minden ágra. Önző szavak ajkán, pilótaként figyelnek, térképét vesztett el lett önmaga ideálja. Homályos pompában fürdőző flamingó, szivárvány tükörkép, ligetes halastó. Opálos szobámban tündöklő konokszó, lebeglet álcaként távol a bohóctól. Nézem a kiszöbrő, ahogy a hajnal csapkod a tenger gránit kapuin. Náthegyén a nap, nyáristenek járnak a könnyű ködben. Busa Pista neve a legtöbb embernek az Airy Mafiából ismerős, de slammerként és önálló rapperként is sokszor találkozhatunk a munkáival. Kasszás Kornél kollégám többek között a slam poetryhez és a megzenésített versekhez fűződő viszonyáról is kérdezte őt, az interjú pedig hát igazán Busa Pistásan indult. Rómerkvelle. Megütegett a guta, itt a Buffalo fabula, újra szapul a Dracula Citybe és faluba. Azon gondolkodtam, hogy a 10 esztendős jubileum az több szinten megtalált téged az elmúlt időszakban, hiszen ugye az Airy is tavaly ünnepelte fennállásának 10. évét, te pedig ráadásul 10 évet találkoztál először a slam poetryvel. Ilyen szempontból figyeled mondjuk a számokat meg az esztendőket, vagy mész előre és teszed a dolgot? Nagyon furcsa, hogy pont 10 éves, nagyon sok zenekar és pont közte mi is, meg ráadásul ez a slam dolog is. 2006-ban a műcsarnokban voltunk először MC Zikkel, de úgy, mint akik felkonferálták ezt a dolgot, szóval végül is akik levezényelték a slam poetryt. Persze mi is adtunk elő verseket, de az volt a lényeg, hogy minél több ember megismerje, akkor még az írók és a költők, és úgymond a rapperek versei voltak, és nem az volt a lényeg, hogy zenei alapokra, hanem is slammelve, és hihetetlen, hogy így jár van az idő. Valami misztikus dolog biztos, hogy minden 10 éves. Egyébként hiszel az ilyen dolgokban? Hát a számokban? Hát valamennyire igen. Persze van olyan szám, ami érdekes. A lottószámokban jobban hiszek, szóval az Fain például az egy jó babona, mert nyerhet vele. Elmúlt esztendőkben ugye a slam poetry is egyre nagyobb teret hódít a népszerűségének a növekvés. A felbukkanó tehetségek száma is emelkedik mondjuk arányosan? Természetesen az előző koncertükön, ahol voltunk a kávészünettel, többek slammerek, és teljesen meg voltam lepődve, hogy mennyire ügyesek, szóval mindenki képviseli valahol a megyéjét ebben a dologban, de az epicentrum az általában Pesten szokott lenni, ezért is próbáljuk úgy terjeszteni, hogy mindenhol legyen, és mindenki terjeszte ezt az igét, szóval ez egy kicsit nyitottabb, mint a rap dolog, mert azt nem lehet nagyon hamar elsajátítani, szóval a slamhez elég, hogyha gondolatokat tud az ember mondani, és nem minden áron az, hogy rímeljen. Az egy fontos dolgot mondasz, mert pont ez lenne a következő kérdés, hogy mitől jó egy slammer, mert azon túl, hogy szerintem például az olvasottság, meg azért a szókincs az nem árt. Tehát ahhoz, hogy a gondolatokat ki tudjuk fejezni, meg olyan formába tudjuk önteni, azért ahhoz a szókincs az elengedhetetlen. Igen, szóval a legnagyobb részt inkább egyetemistáknak a körében terjed ezzel, akik vannak annyira műveltek, hogy ki tudják magukat fejezni természetesen, de például én, mint szakmunkás, ugyanúgy képviselem ezt. És én tudom, a legelejétől egy építész mondta az első slammet, szóval valahol közel áll hozzám is ez a dolog. Ez egy véleménynyilvánítás, amit végig tud mondani valaki rímek nélkül is. Ezért hasonlít a raphez, viszont nincsenek olyan szabályai. Ezt lehet szójátékokkal, mindennel, akár egy ilyen színpadi reflexióval is, mint ahogy csinálta Saul Williams, hogy egy nagy tekersről felolvassa, és akkor már lement 2-3 méter teker, csak ő eldobja, és még mindig mondja. Meg aktuálpolitikát, meg sok mindent belevisznek, és amúgy örülök neki, hogy a slam működik, és hogy mindenki körüljárja a témát, csak ez sokkal jobban rátapint a mostani helyzetre, a ország helyzetére, mint a rap zene. Szóval egy kicsit köntörfalazva van. Persze van, aki kimondja, de a slamben sokkal nyitottabb ez a dolog. Hogyan lehet mondjuk érdemes úgymond
gyúrni erre? Tehát mit tanácsolnál azoknak, akik szeretnének ebbe belevágni, de egy picit félnek, hiszen föl kell lépni a világot jelentő deszkákra, ott kell állni a nagy érdemű előtt, a gondolatokat meg kell osztani. Azért ez ugye elsőre olyan egyszerűnek tűnhet, de azért ez annál azt gondolom, hogy lényegesen összetettebb dolog. Leginkább általában nem megtanulják a slammet, hanem megírják a slammerek, ezért csak felolvasni kell tudni, meg előadni, meg persze azt, hogy értsék az emberek, amit beszél. A slamben pont ez a lényeg, hogy össze kell jönni, meg kell hallgatni a többi slammer, hogy csinálja. El kell menni ilyen megmérettetésekre, követni kell egy kicsit, együtt kell lenni a többiekkel a folyamattal, ugyanúgy, ahogy a rap zenében is, és akkor talán így megtalálja a neki megfelelő dolgot. Én nem azt mondom, hogy másolni kell, hanem azt, hogy inspirációt ad az, hogy látja, hogy a többiek is milyen lazán előadják, mennyire humorosak, hogy tetszik az embereknek, és akkor ő is bátrabban fog előadni. De látni kell azt, hogy a többiek hogy csinálják, és akkor tanulhat belőle. Ahogy én is tettem ezt, amikor még kezdő voltam az egészben. Növekszik egyébként mondjuk a látogatók létszáma évről évre? Persze, természetesen, meg ráadásul, hogy mondjam, idősebb korosztályt is jobban érdekel ez a műfaj, mint mondjuk a rapzene. Meg jazz, meg ilyesmi berkekben is jobban terjed az, hogy rászlemmeljenek, mert volt az utolsó Belővész című film, aminek a legvégén volt ilyen slam poetry dolog, a Tupac Shakurra, ki basszusgitározik benne, meg Tim Roth zongorázik, így van, Tim Roth. Verset, és ez valahogy ilyen meghatározó, számomra legalábbis ez a Traffic Jam ilyen himnuszerű dolog ebbe a slam poetry jazz dologba. Még jobban szeretem, mint a slam poetryt, amikor megy a zene is. Kávészünetes slam turnéról mesélj egy kicsit, ami ugye a Romerbe is érkezik. Kik állnak színpadra, hova juttok el az országban, picit avasd be minket. Felkértek, és azt mondták, hogy már régebben volt Ekül, meg volt a Wolfie a Funámiból, meg ilyesmi. Azt hiszem Saidot is hívták régebben, és akkor most engem tiszteltek meg vele, amíg van így egy kis, úgymond egy pici szabadidőm, amíg nem kezdődik be az Airy Mafia turné, meg így a Zuboy dolgok, addig így szépen körbeszlemmelgetjük így az országot. Nagyon ügyes zenészek, ilyen Petőfi meg József Attila verseket vélek felfedezni, hogy legnagyobb részt megzenésítve náluk, de velem viszont egy teljesen más ilyen absztrakt jazzes produkciót raktam össze a Félkegyelmű Fáraóról, meg még van egy hip-hop számom is persze, meg egy ilyen rögtönzött slam, amit talán aznap vagy az előtti nap megírok, és azzal így egy friss dolgot viszek körbe az embereknek, hogy mindenhol valami mást adhassak elő. De nagyon élvezem amúgy, igaziból nem fáradok annyira el, hogyha 4-5 számot elő kell adnom, de nagyon élvezem, járok próbákra, kitaláljuk, mindenki teszi a dolgát, tök király az egész. Nyilvánvalóan elsősorban a fővárosa koncentrálódik, de hát azért Győrben is vannak már slammerek, meg az ország elég sok pontján szerencsére. Hova juttok ti mondjuk ezzel az úgymond turnéval? Szerintem így Magyarországon belül egyenlőre úgy néz ki, de én már régen eljutottam 10 évvel ezelőtt Franciaországba, és akkor pont ez volt a lényeg, hogy voltak amerikaiak, voltak arabok, voltak örmények, franciák, és akkor persze én voltam a magyar, és akkor mi együtt zenélt. És akkor 3 nyelven szólalt meg a slam, és ezt valahogy tovább is lehetne vinni, csak ehhez ki kell építeni azokat a kapcsolatokat, hogy ez egy ilyen nemzetközi dolog legyen ez a slam poetry minden nyelven, mert én már bejártam úgymond egy kicsit Európát slam poetry dolgokban, és nagyon egyszerűen megoldottam a dolgot. Fölmentem, és volt egy emberem, aki tudott spanyolul, egy spanyolba élő magyar, és lefordította a versemet. És hogy ő tudta, ezért a kivetítőn minden sornál, amikor elmondtam, akkor ő így megnyomta a gombot, és jött a következő sor a kivetítőn. Magyarul mondtam a verset, és a külföldiek röhögtek a szöveget. Szóval ennyire egyszerű végül is a lényege, és ezt lehet, hogy tovább lehet vinni, majd még meglátom, hogy mi a tervük, vagy hogy ez igaziból csak egy vendégeskedés, de nem ebben az évben én vagyok a vendég, és akkor jövő évben megint valaki, de megpróbálom minél jobban kinyitni ezeket a dolgokat. De ez kell még egy ember, aki kivetíteni, meg ez külföldre kéne venni, és meg kell csinálni. Szóval mindig egy apró ötlettel még közelebb hozhatod azt is, hogy ne csak a te országodban flasheljék ezt a stílust, hanem máshol is. Te nyelveden. Szakemberek és művészek, ezek kellenek a világnak, egy közülük Busa Pista, Kávészünet Slam turné március 5-én a Romerben. Köszönöm szépen. Én is nagyon köszönöm, tisztelet a rádió hallgatóknak. Romerház aktuál. Bondűző borocska mellett vígan illan életem, bondűző borocska mellett sorsatalmat nevetem, bondűző borocska mellett vígan illan életem, gondűző borocska mellett sorsatalmat nevetem. És mit ámultok, ha mondom, hogy csak a bor istene, akit én imádok, aki ekebelnek mindene, és a bor vidám hevében füttyentek rázott világ, szívemet hol annyi kínnak skorpiói szaggaták.
Gondűző borocska mellett vígan illan életem, gondűző borocska mellett sorsatalmat nevetem. Gondűző borocska mellett vígan illan életem, gondűző borocska mellett sorsatalmat nevetem. Bortan itt a húrjaimra csalni nyájas éneket, bortan itt a elfeledni csalfajányok titeket. Egykor majd borocska mellől alá, ha űzni jő, még egy kors nevetve dőlök, jégeletbe temető. Gondűző borocska mellett vígan illan életem, gondűző borocska mellett sorsatalmat nevetem. Gondűző borocska mellett vígan illan életem, gondűző borocska mellett sorsatalmat nevetem. Gondűző borocska mellett vígan illan életem, gondűző borocska mellett sorsatalmat nevetem. Gondűző borocska mellett vígan illan életem, gondűző borocska mellett sorsatalmat nevetem. Gondűző borocska mellett vígan illan életem, gondűző borocska mellett sorsatalmat nevetem. Gondűző borocska mellett vígan illan életem, gondűző borocska mellett sorsatalmat nevetem. Rómerkvelle. Jövő héten duplázik a Rómerkvelle a házban. A szervező srácok pénteken a Ladánybene 27-et, szombaton pedig a magashegyi undergroundot a Kaukázussal kiegészülve hozzák el nekünk. Azt az információt kaptam, hogy rohamosan fogynak a jegyek, nem árt tehát időben beszerezni azokat. Most a Ladánybene dalával hangolódunk a jövő hétre, itt a Rómerház aktuálban. Lenne az óceánpartján, majd ha végleg vissza
aktuál. Még egy kis információ a most szombathoz a magazin végén. A kávészünet, Busa Pista és a győri szlemmerek előadására a kedvezményes jegyek még elérhetőek az ismert pontokon, de erről is megtalálható minden információ a Rómerház és a Rómer Quelle Facebook oldalán. Ennyi fért az eheti magazinba, de természetesen jövő héten is összefoglaljuk majd a programokat itt a Győr Plus Rádióban. Rómerház aktuál. Itt a házi rendet programajánlókkal, interjúkkal és jó zenékkel kapod. A Rómerház és a programok támogatója a győri önkormányzat